Hogyan készítsük elő kertünket ősszel arra, hogy nehogy kullancsok tanyájává váljon? Először is tudnunk kell azt, hogy szinte bármilyen környezetben a kullancsok megjelenhetnek, és amennyiben kedvező életteret találnak, akkor ott is maradhatnak. Mik ezek a kedvező feltételek? Nyilvánvalóan, hogyha közelebb van a kertünk egy erdős, mezős területhez, ahol sok vad jár, és mi magunk is kisállatokat viszünk sétáltatni, és azok behurcolhatják a területre a kullancsokat, akkor nagyobb veszélynek vagyunk kitéve, mint akkor, hogyha csak úgymond a apró vadállatok járkálnak át a területünkön, hát nyilvánvalóan ez sem kellemes. Azt lehet mondani, hogy Budapest közepén is mértek egy 25%-os fertőzöttséget a kullancsokon, ami a Lyme-kór kórokozóját illeti. Mik ezek az alapvető tevékenységek, amiket ilyenkor ősszel el kell végezni? Először is, bár azt mondják, hogy a lombtakaró az mostanában egy hasznos dolognak van kikiáltva, a lombtakaróban nagyon könnyen áttelelnek ezek a kullancsok, tehát mindenképpen el kell távolítanunk a fáknak a lehullott levelét. A kertünk mellett, hogyha lehetséges, akkor képezzünk egy biztonsági sávot, amit esetleg kaviccsal, morvával le tudunk szórni, és ezen a kullancsok nehezebben tudnak átjutni, hiszen ők a nedves területeket kedvelik, és nem kedvelik azokat a helyeket, ahol nagyon hideg van, tehát esetleg fagy, vagy ahol a nap kiszáríthatja őket. Kövessük a régi bölcsességet, ami szerint, hogyha erős illatú növényeket teszünk a kertünkbe, például a muskátit az ablak alá, akkor ezek távol tarthatják a nem kívánatos ízelt lábúakat. Ez a kullancsokra is igaz lehet, sokan tapasztalták azt, hogy az erős illatú növények kertbe ültetésével, védősáv képzésével távol tarthatók a kullancsok. Emellett, hogyha van egy sövénykerítésünk, akkor amellé is próbáljunk meg valamilyen fajta biztonsági sávot és alacsonyabb növényzetet ültetni, tehát például füvet a sövény mellé, és a füvet azt rendszeresen nyírjuk, még akkor is, hogyha ezt esetleg télen nem szükséges, ne hagyjuk megnőni a füvet, mert a magas fűben könnyebben megtapadnak a kullancsok.